Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Ennél a videónál ilyen tarantinói csavarral fogok élni, és a történet végével fogom kezdeni, és a videó arról fog szólni, hogy megmagyarázom, miért ez a történetnek a vége. Nem vagyok az a típusú ember, aki a tartalomjegyzéktől visszafele szeret könyveket olvasni, és nem vagyok az a típusú ember sem, aki egy sorozatnak az utolsó részét minél gyorsan megnézi, hogy a kedvelt főhős meghal-e vagy sem benne. Viszont itt kénytelen vagyok rögtön az elején elmondani a legfontosabb dolgokat. Először is, hogy életem egyik legszebb bicskáját, pontosabban két legszebb bicskáját tartom a kezemben. És figyelmeztetek mindenkit, hogy ez a videó és ez a vélemény nagyon erősen szubjektív. Tehát egyszerűen nem vagyok hajlandó objektíven vélekedni a Dvalin családról, mert nem is kész. Mivel készítettem már videót ugye a Dvalinról, nem is olyan régen, így nem fogok most rugózni a Midgårdsmesser. Szóval nem fogok rugózni a Midgårdsmesser és a Gösser. Hát ezt nem hiszem. Nem fogok most rugózni a Midgårdsmesser és a Bökernek a kapcsolatán és annak a sikerességén. És nézzétek meg, érdemes megnézni a videót, hogy mi volt a véleményem annó a Böker Dvalinról. Itt valóban lesz kirakva kis ablakba. Amúgy nem tudom, hogy ennek van-e értelme, srácok. Tehát van olyan ember, aki ilyenkor elkapcsol az aktuális videóról, és megnézi, azt majd visszakapcsol ide? Nem tudom, lényegtelen. Szóval, hogy nálam akkor a kis Dvalin megemelte a lécet, és mutatott nekem egy olyan szintet, ami azóta a kedvencemmé, és igazi zseb állandó lakótársát tette mind a két Dvalinkést, mert pofátlan kompromisszumokkal egy divat LDC irányba elvinni engem is, olyan embert, akinek a használhatóság mindig sokkal fontosabb volt, mint a külcsin, ezeknél a késeknél egyértelműen meg tudtak engem venni magával a külcsinnyel és azzal, hogy a kés szép. És amikor kibontottam a foldereket, mert akkor lehetőség volt arra, hogy a foldereket is kipróbáljuk, a Késekholok meg is teremtette a lehetőséget, és elhozta nekem mind a két foldert, akkor rá kellett jönnöm, hogy ez a léc annyival lett megevelve, mint amennyire magas rakta maga a Dvalin. Bazd meg! Milyen szép zsebkés már egyébként a Böker Dvalin. Milyen szép zsebkéseket készített megint a Midgårdsmesser és a Böker. És jól sejtitek, ez a videó nem egy teszt videó lesz, sokkal inkább egy ilyen review, bemutató videó, sok-sok véleményezéssel megspékelve. Mivel magam is késtervező vagyok most már, és ugye részt veszek aktívan a kések gyártásában is, pontosan tudom, hogy milyen munka van abba, hogy egy kés elkészüljön és úgymond sikeres legyen. Ez volt ugye a Böker Dvalin. Akár a Tantót vesszük alapul, akár a Droppointot vesszük alapul, megszolgálta a hírnevét, és nem csak nekem tetszett, hanem nagyon sok más embernek tetszett, ezért a Böker úgy döntött a Midgårdsmesserrel karöltve, a bicska változatot is el fogja készíteni. Ez nem olyan egyszerű feladat, mert hogy amikor egy fix késből akarsz bicskát készíteni, akkor rengeteg kompromisszumot kell, vagy kellene hoznod. Ugyanis a kettő között alapvetően működési különbség van, és egy bicska esetében gondolkodnia kell a gyártónak, hogy most mennyire ragaszkodjunk az alapcsaládformához. Örökítsünk át géneket a fix késből a bicskába, vagy mondjuk stílusában, nyomvonalakban emlékeztessen rá, vagy csak bizonyos jegyek hasonlítsanak rá. Nos, a Böker nagyon merész volt, nagyon vagány volt, és nagyon nagyot húzott. Mutatom nektek, srácok, íme a bicska, és íme a fix kés.
A Böker nem egyszerűen csak stílusügyeket vagy géneket ültetett át a fixkésből a Bicska projektbe, hanem egy az egyben átrakta a fixet bicskává. Mivel a Dvalinnak megvan az a bizonyos, nagyon-nagyon rusztikus, szögletes, a Midgardmestere jellemző ipari elnagyolt külseje, ezt az egész dolgot fogta és beültette bicskába a Böker. És szerintem zseniális lett. Először nézzük meg, hogy pontosan a paraméterek mennyiben változtak, egyáltalán változtak-e. Acél esetében semmiféle változás nincsen, ahogy a sima fixpengés D2 acélból készült, úgy a bicska is D2 acélból készült, és a penge méretei és arányai is egy az egyben ugyanaz a kettőkésnél, tehát semmiféle változás nem történt, ugyanaz a forma, ugyanaz a pengehoz, ugyanaz az élszög, ugyanaz az amerikai tantó él, és ugyanaz a pengevastagság is, tehát a folderek is 5 mm-es D2 acélból készültek, sőt, a markolatnak a méretei is nagyjából egyeznek, picivel túllóg ugye a folder, mert be kell illeszteni magát a tengelyt és a tengelycsavart is. De a dizájnja teljesen hasonló a két késnek, megtévesztően hasonló. Ami szembetűnő különbség, hogy a bicska esetében elhagyták ezt a kerámia bevonatot, ezt az antracit színű szerakot bevonatot, ami szerintem egy nagyon-nagyon jó húzás volt a Bökertől, sokkal használható penge készült így. Mondom ezt annak ellenére, hogy szerintem a Dvalin folderek szintén városi LDC kések lesznek. Legyünk őszinték, az egész Dvalin család, mert ez most már egy teljes Dvalin. Inkább az a zsebben hordós, kiveszem a zsebemből, instafilterrel fotózok, szorítom a makkon, mert elcsöppenek a gyönyörtől kis kategória, mint inkább az erdőben aktívan használható kés kategória. Ezt már az elején el kell fogadjuk, mert csak akkor fogjuk igazán megérteni, és igazán szeretni tudni ezt a kést. Szóval elhagyták, és itt egy standard kőmosást kapott a D2 felület. Ez abból a szempontból mindenféleképpen jobb, hogy nincsen olyan probléma, hogyha használod, akkor elkezd úgymond kicsit csúnyulni. Mert hogy láthatjátok, hogy ugye a droppointtal ütöttem át valami ótvarfát még otthon a tesztbázison, és ilyen ragadványok beleragadtak ebbe a szerakot bevonatba, de úgy, hogy nem tudom kiszedni belőle, srácok. Egy megoldás lehetne csak, hogy fogom és lecsiszolom, de akkor úrik a bevonat is. Nos, ilyen jellegű probléma a bicskáknál nem lesz, mert a kőmosott acélba nem igazán fog beleragadni ez a felület. Egyébként érdekességet szeretnék csak mondani, hogy ugyanazt a ragadvány mocsokfát átvertem az Adventurer 2-vel is, és az a csíkozás, az NC Design, az megvédte a pengét, ugyanis ezek a nagyon kemény faragadványok nem tudtak beleragadni a pengébe, így konkrétan le tudtam újjal pöszkölni róla. Van annak ezek szerint mégiscsak haszna. Frame-lockos bicskáról beszélgetünk, és van egy-két olyan zseniális húzás ebben a bicskában, amit megmondom őszintén le a kalappal a Böker előtt, meg a Midgardmestere előtt, hogy megmerte lépni. Az első, hogy ez egy baromi robosztus bicska. Nagyon agresszív, nagyon erőszakos bicskáról beszélgetünk. Aki már bicska készítéssel foglalkozott, meg úgy jártas a bicskák világában, az pontosan tudja, hogy ha egy bicskapenge erős, agresszív konok, tehát 4 mm fölött vagyunk, 5-6 mm-ről beszélgetünk, akkor valamilyen szinten ellensúlyozni kell azt, és ezért a markolatnak a profilja kezd csökkenni, ilyen 1-2 mm-es vékony oldalpanelek kerülnek föl, hogy a bicskának meglegyen az a slim érzése, hogy könnyen, kényelmesen, komfortosan lehet hordani, és ilyenkor ellensúlyozzák ezt, még a Colt TR-1 esetében is lemennek ilyen 2 mm-es távolságra. Nos, a Böker ezzel nem vacakol. A Bökernél az oldalsó panelek ugyanúgy 5 mm vastagok, 4-5 mm vastagok, mint maga a penge. Ezáltal egy ilyen nagyon-nagyon durván robosztus penge keveredik ki belőle, hogy
nem tudom, engem megfog, nekem nagyon tetszik. Abszolút nem törekedtek arra, hogy próbálják meg kicsit tompítani azt a fajta szinte már esetlen robosztusságot, amit egyébként a Böker Dvalin folderek képviselnek. A másik dolog, ami engem meglepett, és nagyon-nagyon kíváncsi voltam rá, mert ugye először csak a nyitott képeket láttam a bicskáról, és azt mondtam, hogy fú, gyerekek, hát ez mennyire jól néz ki, hogy ugye a bicskának van egy olyan buktatója, hogy ezt a bicskát be is kell csukni, és akkor valami áramvonalas formának kell lennie, mert hát ugye ez egy elég vaskos penge, egy eléggé lentlévő tengelyfelfogatással, hogy amikor becsukod a bicskát, hogyan tudják úgymond eltüntetni ezeket az agresszív részeket. Hát sehogy. Kicsit olyan érzésem volt, amikor kibontottam a zsebkést, hogy megvan még nektek, nem? Az Erika Vikingből, amikor eljutnak a Atlantis szigetére, és akkor ugye jön a zene, és látják, hogy hozzák azokat a zenegépeket. És amikor nézed a filmet, akkor elgondolkodsz, hogy ebből vajon milyen zene fog szólni. Na hát pont ilyen. Ugyanez van a folderek esetében is. Gondolkodtam én is, hogy hogyan lehet ezt eltüntetni és szépé tenni. Sehogy. Egyszerűen ilyen ormotlan módon kilóg egyébként a pengének ez a hátsó tálunk része. Ezáltal a zsebkésünk képes a saját pofáján megállni, mint az Xbox konzol. Tehát, hogy ilyen tényleg parasztba húzta le a Böker ezt a dolgot. Megmondom őszintén, ez egy olyan érzés volt, hogy 19-re húzott lapot a Böker, ezzel óriásit bukhatott volna egyébként. Ha nem is kettest húzott, de ázt mindenféleképpen. Ugyanis, nem tudom, nekem tetszik, annak ellenére, hogy elég terebélyes lett a kiskés így összecsukva, és eléggé sarkos ez a kilógás, tehát ezt szerintem sok magyar user baromira fogja majd kritizálni, hogy szúrja a combom, meg egyéb hasonló dolgok. Nekem nem tudta elvenni a kedvem. Egy olyan masszív felületet kaptunk, hogy amikor kinyitjuk a zsebkést, akkor azonnal érezzük, hogy ez szinte a fix pengés késeknek az erősségével és stabilitásával vetekedik.
Mint láthatjátok, azért mindkét kést egy kicsit kipróbáltam, megnyúztam, és egy-két érdekesség felszínre jött, nevezetesen az, hogy erőmetszések alkalmával kényelmesebb volt ez a markolat, mint a normál Dvalin markolat. Ez pedig azért lehet, mert hogy vastagabb, amit a bőker ugye megmert lépni, egy vaskosabb markolatunk van, egy icipicivel, nagyon picivel hosszabb, és ezért egy picivel stabilabban lehet fogni. Ettől függetlenül, amikor faragó munkákat végeztem vele, akkor ugyanúgy idő után fárasztó tud lenni, illetve fájdalmas tud lenni a markolászása. A liner lock, illetve a frame lock az teljesen stabilan tart a folderek esetében, teljesen jól működik. Ugye láthatok, hogy a csepicsöveket vágtam el, ezek már egy kicsit megkeményedett csepicsövek voltak. Kertépítő koromban nagyon sokat használtunk ilyeneket, és nagyon sokat szabdaltuk őket méretre egyébként, és egy-két csepicső vastagság után már nem nagyon mentünk bele, mert pontatlanná vált a vágás, és félő volt, hogy a bicskát is kilazítja és tönkreteszi. 4-et átvágtam vele, semmi gond nem volt. Gyorsan zavarjuk le a fekete levest, mert hát ugye szeretném árnyaltabbá tenni ezt a képet. Hát a micimackó effektussal nem tudok mit kezdeni, ez a frame lockoknak a sajátossága, ergo nem tudom miért nem lehet mondjuk itt is ezüst, vagy itt is fekete. Nem ennek ilyennek kell lenni, úgyhogy ebben nem nagyon tudok mit kezdeni, viszont ez ugye ízlés kérdése, tehát van akinek ez bejön és tetszik, és a frame lock állandó és egy alappaletta minden késkészítőnél és gyártónál, úgyhogy valószínűleg rajtam kívül szinte mindenkinek ez tetszik. Ami viszont véleményem szerint hiba, az a jack clips. Ez nem lett jó, kedves böker. Én láttam, hogy nagyon dizájnosra akarták, ugye az új bordázással együtt szinkronban mozog, nagyon vékony, nagyon szépen szinte besüllyed magába a markolatba, de pont ez a probléma. Először is ez az acél kellően vékony, és kellően lapos, ezáltal, hogyha egy kicsit masszívabb zsebbe akarod betenni a kést, akkor elkezd felhajlani, és nem tudod tövig betolni, és nem rosszra gondolni. Szóval nem tudod tövig betolni a zsebedbe ezt a kést, ha viszont betolod, akkor meg eláll a vége, és beakadhat bármibe. Ha viszont találsz olyan nadrágot, aminek vékony a zsebe, és kellően erős a tartása, akkor jön ki a következő probléma, hogy a teljesen be tudod tolni ugye a zsebklipst, akkor is csak idáig fog takarni, eddig a pontig. Tehát ez finoman szólva sem deep carry, nem éppen egy szolid hordást enged meg a zsebkésnek, úgy, hogy ráadásul, ha hátulról nézed, frankon látod a késhegyét, tehát ez igencsak céltáblává teszi az LDC felhasználót mondjuk a hatóság szemében. És a helyzetet csak árnyaltabbá, illetve még rosszabbá teszi a Böker Standard bicska tokja, amit minden bicskához ad, ugye ez egy cipzáros, ez inkább ilyen utazó hordtok, ami táskában való hordáshoz tökéletes, de LDC hordásra teljesen alkalmatlan. Bele tudod tenni a zsebkést, így el is tudod rakni, be tudod süllyeszteni ilyen kis valamibe, és így be tudod cipzározni, de ormotlan nagy. Ha ezt a zsebedbe gyűröd, akkor úgy ki fog feszülni a farmerod, hogyha bárhová leteszed a feneked, nem lesz többet gyereked, mert szétszorítja az acskódot a nadrág. Másfelől, ha meg bele akarsz rakni más mondjuk pénztárcaként és bicskatartóként használod, és a rendőrigazoltat, akkor elég kellemetlen helyzetbe lesz, hogy úgy takargass valahogy a belső részt, hogy ne lássák a zsebkést. Tehát ez ilyen utazótoknak egyébként tökéletes, LDC-re annyira nem alkalmas. És hogy el tudja venni a negatívum a kedvemet a Böker Dvalintól? Nem srácok. Egyszerűen szemet tudok hújni fölött. Egyébként egykezes nyitásra született jószágról van szó, hiszen nyitható a horony segítségével, nyitható ennek a kis beakasztónak a segítségével, tehát tökéletesen jól nyitható egykezes kicsapós módszerrel is, és akár egy ilyen sima kipattintós módszerrel is, tehát tényleg egy ilyen egykezes városi használatra van kitalálva. Srácok, a Böker nagyot megy. Írtozatosan nagyot megy. Eljutottunk arra a szintre, én legalábbis eljutottam arra a szintre, hogyha valamilyen kést vagy zsebkést keresek, akkor a palettán, tehát a gyártói palettán leredukálom a neveket 2-re, ez a Böker és a Cold Steel. A Cold Steelnél tudjuk, hogy miért választom a Cold Steelt, amiért általában a top 5-ös listáim élén végeznek, mert baromi megbízható késeket készít, viszont az árfekvések ugye néha elszaladnak egészen fölfele. A Böker esetében viszont teljesen más a helyzet. Egyrészt jó minőségű késeket árulnak, jó árérték arányban, és mérhetetlen sok tervezővel, készítővel és bloggerrel, vloggerrel kooperálnak, ezáltal világszínvonalú palettát raknak, és folyamatosan bővítik ezt a palettát. Olyan még nem volt az én esetemben, hogy egy komplett modell család teljes egészében letaroljon engem. Mondom még egyszer, kijelentem ezt úgy, hogy én alapvetően sosem szeretem a használhatóságot háttérbe szorítani a kinézet irányába, nem is így tervezzük a saját késeinket sem.
De a Dvalin esetében, mind a 4 Dvalin esetében hajlandó vagyok szemet hunyni ez a hiányosság fölött. Azt mondom, hogy rendben van. Nem baj, nem használható maximálisan, de mégis be akarom tenni a zsebembe, mert nekem annyira tetszenek. Elnagyolt, rustikus, ipari dizájnról beszélgetünk, viszont a kidolgozás az profi. Nagyon profi. CNC munkát látok, és ez a CNC munka, muszáj vagyok, ez a CNC munka precíz. Mérnök ilyen precíz. És ezt én nagyon-nagyon szeretem ebben a késben. És ha lehet azt mondani, hogy szerintem a folder, az valahogy jobban sikerült egyébként, mint a szimpla, tehát a fix kés. Ha tetszett nektek a videó, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!